Jól hallottad, Katalin, 500 forint. Még 500 forint. Arra föl. Fizessék már. És miből lettél egész 50 év? Thank you.
felvételére előzetes tanácsként nagyon vigyázz, hogy az írásképed ne essen szét. Ehhez tudni járatos szem kell. Én a te írásodat már úgy ismerem, hogy körülbelül elkezded itt, akkor én már tudom, mi a szó vége. A felvételén nem biztos, hogy el fogják tudni olvasni. Tessék. Tésűs Éva a másik fantasztikus produktum. Béres Anikó nagyon aranyos dolgozat. Meg lehet nézni, tessék majd visszaadni. Hát odaírtam a véleményemet, elolvasod azt a 3 sort, ha érdekel. Ducsai Erzsi, Takács Andrea, Karcsi, Edith, Micsi, Marianna itt vagy? Marian, Margit, Rita, Attila, István, Kerta István, Tannhauser Ági, Kapor Ildi, Kalmár Ildi, Mónika. A nyelvi jegy emelve lett 5-ösre. Ez nincs erre ráírva, de az javítva van 5-ösre. Tünde, Hajnal, Nagy Ági, János, Na János, ő képzelek itt. Fekete Éva, Havasi, a tartalmi jegyet javítatta az elnök velem 5-ösre. Nem én adtam az 5-öt, Zoltán, ez azért nagyon jó nekem, hogy te tudjad, hogy nem egyszerűen arról van szó, amiről gondolkozol. Vámos Gabi, Vas Krisztina, Szalai Kati, Súlyog Kriszta, Violetta, Perei Eszti, Harmat Teri, Wolf Csaba, Weber Ildikó, Tamásét rontotta az elnök 3-asra a tartalmi jegyét, és még valakinek rontott. A Tamásét 3-asra, Vámos Gabiét, hol vagy Gabika, 2-esre rontatták fel az irodalomjegyedet. Én 3-ast adtam rá, de a tárgyi tévedései súlyosak, hogy úgy látta a külső elbírálatot, az elégséges. Ez mind benne van, ugye 4 jegyből kaptátok most az egyet. 5-öst csak 3 5-ös és 1 4-es esetén lehetett adni, 4-est lehetett úgy adni, hogy 2 4-es, 2 3-as. Tehát az 5-öshöz 3 5-ös kellett. Akinek 2 5-ös, 2 4-ese van, az sajnos csak 4-es. Szilány és Ura itt már. Jó. Az a kérésem, hogy aki megnézte és kérdése van, tegye föl, és ha nincs kérdése, akkor tegye vissza. Vagyis csütörtök az, hogy